vádirat szerint a vádlott 2022-ben Szekszárdon, a Bajcsi-Zsilinszky utcában autójával tolatott. A férfi a külső visszapillantó tükröket nem használta. Későn észlelte a kocsi mögött haladó, gyalogosan közlekedő sértettet, akit elütött. A baleset következtében 8 napon túlgyógyul súlyos sérüléseket szenvedett. Kórházi kezelése során 2022. szeptember 29. napján életét vesztette. Halálának közvetlen oka az elszenvedett koponyatörés, lágyburki vérzés, agyzúzódás volt. Az elszenvedett közlekedési baleset és a halál beállta között közvetlen okokozati összefüggés állapítható meg. Az ügyészség a vádlottnak beismerés esetén 3 évig felfüggesztett, 1 év 8 hónap fogházbüntetést, 4 év közúti vezetéstől való eltiltást és 250 000 forint pénzbüntetést indítványozott. A férfi vitatta a tényállást és a sértett haladási irányát. Hát a vád szerint akkor a balról jobbra haladás, a konténerek irányából érkezett a sértett a növénysor bérház felé, tehát balról jobbra, a elejétől, ha nézzük, akkor a hátulja mögötte balról jobbra, tehát a konténerek felől a növénysor, bérház felé, a vádlott szerint pedig pont fordítva. Igen. A bérházból a növények nem látta, és pont a konténerek a kukák fele akart menni. A vádlott nem ismerte be bűnösségét. Kellett volna lássam, mert oda mentem az állatorvoshoz, ott a platán mellett, ami van egy kocsma mellett, van az állatorvos, és amikor mentem visszafelé, láttam volna a hölgyet, hogyha a konténerektől jön. Szóval senkit nem láttam az úton. És régóta vezetek, bocsánat, tisztelt bírónő, meg minden is, rutinból vezettem már. És nem volt soha ilyen bűncselekményem. A férfi beszámolt arról is, hogy gyógyszereket szed. A kirendelt védőügyvéd indítványozta, hogy a bíróság járjon utána, hogy a vádlott ténylegesen áll-e, vagy állt-e kezelés alatt. És ha állt, akkor milyen betegség miatt, milyen gyógyszereket kap, és ez milyen hatással van a pszichológiai állapotára. Az ügy tárgyalása áprilisban folytatódik.